Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya dreams of my own. I've been working from home, I can do it on my own, but sometimes it gets cold like. Na hát sziasztok srácok, üdvözöllek titeket a legújabb heti vlogban. És az előző heti vlogot, ha jól emlékszem, Gödön hagytuk abba. És hát most sem Budapesten vagyunk, ugye nyilván a hét többi napját Budapesten töltöttem. Viszont most szombat van, február 16-a, és úgy gondoltunk, hogy ideje kimozdulni egy hétvége alkalmából. És ez nálunk általában úgy működik, hogy ugye feldobok 3-4 választási lehetőséget, hogy ide vagy ide jó lenne elmenni videózgatni, és hát most jelenleg Pákozdra esett a választás. Nyilván nem csak Pákozdról fog szólni ez a videó, hanem még holnap is tervezünk elmenni majd valahova, viszont az még egyelőre nincsen meg, hogy hova fogunk menni, viszont beszélnék nektek egy kicsit Pákozdról, mert elég fontos szerepe van a magyar történelemben. Szerintem többötök egy idős velem nagyjából, és mindenki hallott már remélem Pákozdról, vagy hogyha nem is, akkor most ez a kis félperces blokk megéri szerintem. Szóval Pákozd városa Fejér megyében található, Fejér megye közepén nagyjából, és a történelemben kettő nagyon-nagyon fontos csata történt itt. Az első az 1593-ban volt, amit a törökök ellen vívtunk, és sikeresen meg is nyertük. A második csata pedig az 1848-49-es szabadságharc alatt volt itt, és azt is ugye sikeresen megnyertük. És a mai Pákozdról pedig annyi, hogy nagyon szép kis házak vannak itt. Az előbb már sétálgattam itt az utcákon, és egyszerűen lenyűgöztek, hogy minden harmadik háznál van nagyjából egy háziállat, és még egy kis street workout park is található ott, ahol épp most pár gyerek ott a háttérben, nem tudom, hogy mit csinál, szerintem nem street workout azok, de valami hasonlót. Úgyhogy, ja, tehát itt igazából ilyen kis kertvároshoz méltó körülmények vannak. Irány Velence. Amikor azt mondtam, hogy Velencére megyünk, akkor egy kicsit félre mondtam, mert nem egészen Velencén vagyunk, hanem valami kisebb tónál, de ez sem néz ki rosszul. Lehet, hogy valami mellékágazata az egész velencei tónak, nem tudom. Régebben, nyáron, nagyjából már több mint fél éve, volt egy olyan videóm, ahol voltunk Bécsben, de előtte drónoztunk, mert hogy egy ismerősünk akkor elvitt engem drónozni, és akkor ott drónozgatunk egy kicsit, és ott a velencei tót fölülről levideózgattuk, amennyire tudtuk. Az nagyon király lett, úgyhogy majd nem tudjátok, mint ide nem linkelem be, hanem csak a leírásba fogom lerakni, és ja, majd nézzétek meg, viszont jöjjön pár vágókép erről. Elmondanám gyorsan az egész sztorit, szóval igazából Velencére akartunk elmenni, csak a GoPro-ban, mert hogy volt egyetlen egy GoPro-s felvétel, ahol így a kocsiból kidugtam a GoPro-t, remélem jól sikerült, még nem néztem vissza. Na mindegy, és akkor a GoPro-ban nem volt merülve az aksi, szerencsére van egy másik aksim, és az fel volt töltve, és azzal videóztam le, viszont meg kellett állni, és ugye lementünk egy mellék ösvényre, és hát másik irányba jöttünk, viszont hát ez sem néz ki rosszul, tehát nem mondom azt, hogy rossz helyen vagyunk, csak kíváncsi vagyok, hogy mégis hol vagyunk. Ne Pákozdot írja be, és azt írja, hogy hú, hol vagyunk mi? Pont Pákozd és Velence között, pontosan félúton. Hát itt azt írja, hogy a velencei tóban vagyunk, de igazából nem, mert csak itt vagyunk egy kis részen. És itt mellettünk mindenfele van a velencei tó. Úgyhogy végül is nem mutat rosszat az egész... basszus, egy ló...
És aminek még nagyon örülök, hogy 2 hét múlva már tavasz van, és most is 9 fok van, legalábbis az Insta story-ban ugye kitettem, hogy hány fok van, ugye, mert mindet csináltam egy Insta story-t, és láttam, hogy 9 fok van, és mondom, azt a mindenit, reggel 3 fokból indultunk Budapestről, de azért tényleg ilyen, nem tudom, tehát 10 körül volt, és tehát azóta 6 fokot, tehát így kb. Így, mert amikor pákozom voltunk, 7 fok volt, és tényleg, nagyon jó, és a hőérzet kb. 14 fok van, mert tényleg egy pulcsiban tök jól érzem magam. Körülbelül 5 perc múlva elhagyjuk ezt a gyönyörű, csendes kis helyet, viszont még szeretnék veletek beszélni 2 darab témáról. Az elsőt nagyon gyorsan kivégezném, ezt az előző heti vlognál tűnt fel nekem, nem tudom, én vagyok ennyire balfa, már 6 heti vlogot megcsináltam idén, és hát a heti vlog ugye az magyarul van írva, és ugye a season, meg epizód, meg ugye maga az, hogy weekly vlogs, az mind angolul van írva, és ez nekem az előző héten tűnt fel. De igazából én nem bánom, hogy így van, mert nem tudom, ez jellemző rám, hogy félig magyarul írtam, és akkor na értitek, szóval ilyen össze-vissza az egész, de hát gyerek vagyok, és ez illik hozzám most, ezt erre nem tudok más mondani. Második téma pedig egy ilyen kívánság, és összevonva a valósággal. Ez nagyon furán hangozhat így elsőnek, viszont gyorsan beleavatlak titeket. Tudjátok, előző évben volt egy drónom, még mindig megvan, hirdettem, hogyha valakit érdekel, az írjon nekem leírásba, és akkor felveszük vele úgymond a kapcsolatot valamelyik közösségi médiás oldalamon. Szeretnék majd egy kis fejlesztésbe belemenni, hát nem titok, szeretnék egy drónt. A célom az, hogy április közepéig összegyűjjön rá pénz, vagy április... így, tehát értitek, szóval április vége felé már legyen egy, hát ez nagyon rizikós, mert vagy egy Mavic Air, vagy Mavic Pro, vagy egy Phantom 4, tehát a három közül igazából mindegyiknek vannak olyan paraméterei, ami nekem kellenének, de hát igazából ez egy kompromisszum, szóval erre nem tudok más mondani. Szóval konkrét információkat kaptam végre a húgomtól, illetve az apukámtól. Egy halas tavhoz jöttünk, igen, nem tó, hanem tavhoz jöttünk, ami ott látható mögöttem. Viszont a Velencére nem fogunk beugrani, mert jönnek hozzánk szerelők. Méghozzá ilyen bútor, átvívő szerelők, mert mondtam, hogy ugye a nagymamáik költöznek fel, és elvileg ezen a hétvégén fognak költözni, ha jól tudom, vasárnap és holnap a fele napunk igazából azzal fog elmenni, hogy őket hogy költöztetjük be, és a másik fele pedig azzal, hogy kirándulgatunk. Srácok, egy elég kemény vasárnapi napot túlélve, itt vagyunk mi a Torbágyon. Úgy gondoltuk, hogy ide a vlog végére tökéletes lesz eljönni, levideózni a naplementét. És bocs, szerintem a hangon is halljátok, de egész nap az a nyaralás, vagy nem nyaralásna, rohanásna, látjátok itt már szócseréből. Az hiszem vlogban már tavaly voltunk egyszer mi a Torbágyon, de akkor nem naplement. Nem naplementekor. Mindegy, ne beszéljek túl sokat, nézzétek a kilátást! Viszont hát ennek a videónak is elérkezett a vége, úgyhogy én meg szeretném köszönni, hogy itt voltatok velem ebben a videóban is. Ha tetszett, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel a csatornámra, és a következő videómban találkozunk, de addig is sziasztok!